Halljam, mondd ki! Bácsi! Hangosabban, nem hallom! Nagyjából elindítottam röviden. közben én is magamnál a Röviden dolgokat. a dolog, és elvileg kezdünk. Srácok, lányok, adok hangot, mert hát hülye vagyok, azt nem adtam rá. Ja, én is most adtam neki hangot. Na, lehet nyerni $4400, hogyha lecsuksz egy laptopot, előveszed a telefonodat. Az számít, hogyha valakik van otthon a 3 laptopon, lecsukom, akkor melyikét kapom? Szerintem össze lehet adni, igen. Mana. Akkor jó. Akkor csukogatom. Ilyen gyűjtögethető gamer kártya. Mana. Igen, ez a program, igen, mindenféle. Natív rezolúcióban vannak a trélerek, és valamit kapunk is. Egy kis infót, egy pár ilyen force line-t. Baromira hiányzik még egy kis Tomb Raider, meg az, hogy a Hogwarts Legacy-ból mondjanak valami érdemeset is, ne csak azt, hogy lehet gonosznak lenni, mert azt már rég tudtuk. Meg lehet trans is. Mi? Nem az. Ki van? Tilk mit keres itt? Christopher Judge. Hugh. Ne ijesztegessék. Mi bajod van? Inkább meglassák be az új GTA-t. Elvileg készül az új GTA, és lesz női főszereplő, de többet nem tudni róla, illetve Vice City lesz a helyszín, ami Miami-nak fog megfelelni. Ha minden igaz. Vagy valami érdekes játék. Tegnap itt néztem egy darabig. Ipse, ez nagyon halk. Oh, Danielle? Danielle? Jel. Daniel! Ki az a Daniel? Honnan az? Ő Daniel? Hát de ez egy nő. Ez nem a Daniel Pisutti. Ő a host. Ez a faszi nem a Vajanába játszott? A rajzfilmbe? Az a szörfös rajzfilm. Lehetséges, nem tudom, hogy volt hozzá köze. Nem, abban izé volt a kő. Rajzfilm, de. Ősikla. Az az animációsra gondolsz, nem? Ja. Abba a szikla játszott. The Rock. Tonight we'll be treating you to over an hour of exclusive trailers. Christopher az például az izébe játszott a Csillagkapuban. Exkluzív trélereket fognak itt nekünk mutatni. Tényleg tudtam, hogy ismerős ennek a faszinak az arca, csak ott nem volt ennyi haja. Nem, ott kopasz volt. Kivéve a Csillagkapu Atlantisban, ott már volt haja. Nem láttam. So let's kick things off with our very first Nekem nem volt gyerekszobám. world premiere. World Premiere, ez az, jön az első. Na, Első nyomjuk World neki. Premiere. It Mutassál seems valami jó. that when experiencing deja PT? vu, a strange phenomenon occurs. Don't enter. Ez a horror game? Ez a, amit egyszer kasszáltak, a Norman-Reedus-os horror szerintem. Amit Kojimával kezdtek együtt, utána jött ugye a Death Stranding, amit Ne csináltak. bízzál senkibe, don't trust. The hippocampus is an old cortical area involved in multiple aspects of memory formation. Bridging our past with Látványvilág our az present érdekes minden experiences esetre. enables it to construct our autobiography. There's a huge flaw. They kept it a secret for years. Ez a rajzok. Latest Soha research ketchup, az shows biztos. that by changing our brainwaves in the Karácsony hippocampal is region, lesz. deja vu Fejreállít. creates a brief gateway to a Az a parallel. dördögi karácsony, a fejreállított karácsonykor. What the Call hell? me as soon as possible. Nem, akkor The ez Gap. nem a PT, hanem The Gap. The Gap lehet kívánsági listára tenni. Steam, PS5 és Xbox.
Well, not all of us have such mythology. The Gap is coming soon to PC, PlayStation 5, and Xbox Series X and S. Players of our next game might think they faced every monster space has to offer, but the team behind Aliens, Amúgy Fireteam Elite, hallottátok, hogy jön a have izé, a few more általában lesz már surprises up PS5 their stream. sleeve. Persze, Sokat készül. beszélnek, hogy lesz az is, meg Pro is, de még nincs. Nem tudom, minek még a simaság az. Még nincs info róla, de egyelőre még mindig készlethiány van, szóval Pet fog el. Alien Fireteam Elite nekik kiegél. Gondolom, hogy valami egy DLC Ja, ez valami DLC lehet lesz. majd. Csuda fegyül. Annyira nem rossz az a játék, de Többen jó. igazából 4-en lehet ezt úgy vinni, hogy jó is legyen. Minimum 3, maximum 4 ember kell, hogy Szerintem a szórakoztató 4 legyen. szerintem az 4 az kell, mert azért a bot az nem éppen a intelligenciájáról híres. Hát, ja. Ó, itt van A királynő. a Én ezt nem is ismerem ezt a játékot. Benne van a Game Pass-ban amúgy. Pethogen, augusztus 30. Na, Na mindjárt, fújtva. mindjárt Mutated gameplay of megjelenik. Aliens Fireteam Elite Pathogen comes to PC, Hatos nap PlayStation, múlva. and Xbox on August 30th. Mindenre így Now we've jön got az a is. developer presentation from our friends at Digital Cyber Cherries, Ez the Beyblade. team behind Hypercharge. Annak Unboxed. tűnik. You know, the toy box shooter that Vagy went valami viral on hasonló. Mi Twitter. volt az a másik? Ez Ja, a... nem, az Bakugán volt, de az De hülyeség. ez a Beyblade, mert olyan darabkák voltak ott. Vagy az a Soldiers of Frontiers, vagy mi a rá. Van egy olyan játék, amiben ilyen játékatonákat kell irányítani. Aha. Ja, ez szerintem ott lesz, mert ez egészen annak tűnik. Mikor jut eszembe, hogy ilyen Beyblade-es játékot én adnék simán. Valami körökre osztott. Vagy ugye amit múltkor beszéltünk a Yu-Gi-Oh-s, hogy Igen, ide-oda tudsz menni, és amikor harc van, akkor... így van, ja. Hypercharge. That Érdekesnek disembodied tűnik. voice sounds vaguely familiar. Unboxed. Hypercharge Unboxed is out now on PC and Nintendo Switch, with an Xbox and PlayStation release coming soon. Ez mindenre is jön. Now, Hagyjunk here comes ennyiben. another shiny world premiere for all you super sleuths Ez out meg valami there. 8 bites játék? Valami évre. A World Premierezés. Azt a mindenit. Loved every minute of demo. Lucas Pope. A true linear detective game. Ó, az ilyen valami nyomozós cucc. Ja, olyasmi lesz, ja. Ez is ilyen point and click játék. Hát olyasmi, ilyen régi világra hajaz, és akkor gondolom meg kell oldani a gyilkosságokat. Ja. Vagy a rossznak nem rossz, igazából aki szereti az ilyen jellegű, ilyen Sherlock Holmes, meg egyebeket, azoknak Az akár úgy jó is megfelelő lesz persze. világa az különleges ezzel a, főleg ma, amikor már 8K, meg mit tudjam én mi van. Ez 8 bites megoldás, ez barom jó. Ez picit az így visszahozza a retro élményt. Igen. Én adom ezt. Ez az asszonynak jó játék. Elérhető Azt demo Steam-en. Na. Murderous Azt szereti Mad ezeket Libs with a a... Midas touch. The Golden Case Case of of Golden Golden Idol is coming to Idol. PC in 2022, and we're pleased to Az announce a aranybaba. demo is going live right now on Steam. Lehet játszani vele, hát lehet, hogy No majd adunk snacks, neki egy fridge esélyt. empty. It's time to answer the call of the trash Ez can. meg valami Is mosómedvész that in the cucc. script, or are you just thinking out loud, Danielle? Oh no, it's actually the premise of our next game. Ha jól láttam. Pre-alpha. Még nem a végleges
kép a játékról, csak egy ilyen előzetes. Ez igen, ez egy mosómedvés játék. Na, csináltak velem játékot. Úgy látom, hogy egy mosómedvét kell irányítani. Na, ugye? De. Ez nem Ez is macska? Nem, az egy mosómaci. Nézd meg a farkát, csíkos. Igaz, most tényleg mosómedben most látom ott a pofája is zöld, Igen, az zöld. fekete volt. Itt van-e? Hogy mosolygod, de ott volt benne a 420. Ennyi. És lehet streamelni a gyökörköt. Ez az. Instant vevős. Kész abban a pillanatban. Nekkun. Snackun. Na. Ez egészen Coming jó soon. tűnik. Ez a baj, hogy csak coming soon van, szóval ez még egy 3-4 év. Stinky, sly, and always Lehet looking for the lopni next meal. kaját. Raccoons are a lot like us when you think of Ez it. kb. Olyasmi lehet, mint Lazy News, a ludas játék. Hasonló, igen. You might want to dim the lights, as it's time to soak in the Hú, ez dark mi a franc atmosphere volt? of Ez Tainted tegnap is Grail, volt. the fall of Avalon. Azt hiszem. Ez is pre-alpha footage. Nem, ez tegnap nem volt. Ez nem volt az Nem, alul. ez más. Halló? De ez se néz ki szarul. Érdekes a koncepció. Valamilyen vikinges megmozdulás? Hát csak a fejszéből gondolom, de lehet semmi közel nincs hozzá. Én még a zenéből is arra tudnék következtetni, hogy valami vikinges tudsz. You're awake. Good. I thought I'd get us to fire burning. Would have been ashamed to freeze to death when we got so far. Hányás? Én arra lennék kíváncsi, hogy a Viking City Builderrel mi van. Most megrekedt a fejlesztése. Elvileg fogják folytatni, de még nem tudom, hogy mikor. De jó lenne, város az is. Barom jó a kard modellezése. Tetszik. Ez is valami Souls cucc akar amúgy lenni, ilyen félig, vagy nem tudom. Nem hiszem, hogy ez ilyen Souls-like lenne. Egészen úgy néz ki, mert volt mana meg HP csík is. I found him, or what was left of him, a mile down the road. The weirdness merged him with his horse. A horrible way to die, don't you think? Grail. Tainted Grail. The Fall of Open World Avalon. RPG. Tainted Grail. The Fall of Avalon is coming to Steam Early Access in Q4 2022. Avalonról nekem Artúr király Our jutott next game eszembe. is steeped in Valamiért. secrecy, which means we Egyedik can all experience this szegmensbe reveal érted, itt together. télen, vagy mikor. Szerintem ott a Hát karácsony. jön, a Forestnek a izét bemutatták az új? Hát abból lesz új. It's hard to say Lesz, when we're lesz a past the második point rész, of no igen. return. But De De azt még nem Azt mutatták hiszem be. még Nem, nem. nem. Tegnap we nem made volt. our world uninhabitable Egy kis társadalmi because we're the hirdetés. smartest animal on the planet. Na, arra kíváncsi lennék még, hogy az is egy repülő szerencsétleg, hogy jobban megcsinálják, mint az első rész. Civilization started to creak at the Gondolni seams. abba, hogy tényleg And if there's one egyre emotion greater than pusztítjuk a greed in világot, elég humans, szomorú. it's fear. Most nyilván Perhaps it came mindenki too late. kiszemetet, meg But it termeljük, de ettől And when függetlenül we lehet are tudatosan afraid, is we get csinálni reduced a to a dolgot single valamennyire. instinct, Nyilván ugye survival. ez csak egy We dolog, need hogy a land, szelektívbe we dobod. need food and shelter. But in the end, Ez vagy, ez nem csak rajtunk átlag felhasználókon múlik, hanem akik we need aztán tovább cooperation. viszik De ez ezt az amúgy egészet. valami survival cucc, ilyen Will it be something that won't collapse this Before time We around? Leave, ehhez hasonló. Ez érdekes az Never játék. stop being afraid.
Ez igen, mekkora milyen idő. fejlesztés Milyen fejlesztési fa volt ott, elindulok, el is tér. Vedek. Hát valahol elindulsz, és akkor így gondolkozol, hogy merre jártam? Floodland. Ez tetszetős. Érkezik. November 15? November 15? Nem sok, akkor Tímen már nem sok. található. Nem sokára. Well, let's pray there are no world 3 serpents in the hónap. water. Kicsivel Battles at the kevesebb. ready, 3. because Floodland is coming soon. De ez érdekesnek tűnik. Floodland. From one dark world to another, it's time to catch up with Plot Twist, the Remélem lesz developers benne behind multi. the last case of Benedict Fox, a spooky Lovecraftian Metroidvania. Ezt a játékot már láttam valahol. Az azt hiszem, hogy nyert valami. Igen, ez a Benedict Fox. Ez tegnap kapott egy díjat. Yes, ebből mutattak is tegnap. Amúgy ilyen kis oldalnézetes cucc, de amúgy jónak tűnik. Ilyen dimenzió kapus, integráló téma van benne. But to find out what truly happened, you will need to dive deep into the memories of the victims and visit an alternative reality we call Limbo. Van világítva, meg tényleg, hogy így meg lehet nézegetni a dolgokat. Dimension secrets will help you out in Limbo, Azért mégis while what you pluszt ad find in Limbo hozzá. will help you unlock the mysteries of Dimension. I got a bad feeling about this. My. Pillanat, és jövök, csak odaadom a kutyának a gyógyszert. Very difficult to pull off. Itt egy Very gólem. illegal to even try. In our studio, we love Metroidvanias. We love how they reveal to you the world one step at a time. Nézni. We wanted to take that Van feeling ilyen and combine shield it with a great rendszer, story, illetve a ugye mystery that also van reveals its fegyver secrets to you és the deeper kés. you dive in. Érdekes. És ilyen tarot kártyákat is lehet gyűjteni. To survive whatever the limbo throws at you, you can always visit our Lesz a friend Harry bolt, Houdini to lehet purchase some vásárolni useful majd ilyen items. pontokért. You can also use the demon's ink you collect at the tattooist to unlock new skills. Right now we can only afford the slam, which is still a very És useful lehet. skill to have. Let's absorb it. Ez részletes. Ha mondjuk, ha ennyire fáj neki, akkor inkább hagynám. De ő tudja. De lehet, hogy szereti az ilyen ezekre izgulva fájdalmaknak. Aha, ilyen... Mazoista, hogy azt szoktam mondani. A védekezés kicsit ilyen időzkötött, meg vannak ilyen egyéb feladatok benne, hogy ki kell nyitni egy szájat, meg össze kell illeszteni elemeket. Baromi jól van megcsinálva. You may feel powerful now, but remember, you're not the only one who can descend into limbo. 2023 tavasz. És ez is jön. Ez is jön mindenre is. Take the boy over a demon companion any day. The last case of Benedict Fox is coming to PC and Xbox in spring 2023. I would also classify the next game as a psychological thriller where you try desperately to maintain order. Ez szerintem az Unpegged-nek a második része. I thought this A one was a csomagolós cozy condo-esque játéké. puzzler. It's up for interpretation. Van egy játék, amiben ki kell költözni a... Ezt nem az, amit mutattak tegnap is? Ezt nem. I found it. Oh, hey, nice one, Annie. Launch day. This doesn't look quite right. Let me show you our game while we sort this out. We are Max Inferno, and we're making a game called A Little to the Left. A Little to Left. It's a cozy puzzle game where you sort, stack, and tidy up the house. Tudod megnézni meg egy folytatását? Volt az a játék, ami azt hiszem évjátéka is lett, ahol kobba kellett játszani. Csak közösen. Melyikre gondolsz?
amikor a szülők összemennek, és a... Ja, az Yeah, It there's Takes also Two. this cat that will show up. Ja. Igen, Na itt annak, vagyok. annak megnézzük egy folytatását. We took inspiration from our cat. Ez a And we looked to the items and objects in our own home. tipikus macska. Ez nem az a játék, amire én gondoltam, de amúgy nem néz ki rosszul, ilyen kis nyugis, chilles. Yes, now that's November 8-án érkezik. a little to the left, coming to A PC little and Mac to left. on November 8th. Nem We're rossz ez. thrilled to announce that A Little Ilyen to kis the Left is coming to pakolgatós. PC on November 8th, 2022. Okay, it's been fun seeing all these cool games coming soon, but I figured we could use a quick break. A change of scenery, perhaps? You read my mind. What were you thinking? What if I told you that there was actually a hidden 10th realm, one drenched in neon light? Plus, we don't even need the Bifrost to get there. I've been to many lands, but none with this much artificial lighting. Indeed. This nifty little realm is the virtual show floor. Every booth you can see has a game attached, with a demo dropping after the show. For those at home, which means all of you, Google Future Games Show Steam, and you can download and try out any of the games that catch your eye. All right, with that in mind, let's get started with our first game. This is Fairy Afterlight, a stylus Metroidvania inspired by Indonesian philosophy. Players will control Chemo and Wispy, a literally inseparable duo, as they explore the world of Lumina, working together to solve puzzles and defeat fearsome enemies. Well, now I'm missing Atreus all of a sudden. What's next, Danielle? Always a good father. Lovers of strategy and bootleg booze rejoice as this game covers both in equal measure. Moonshine Inc. is a management sim where players battle it out to brew the best hooch in town. Players will expand their facilities and perfect the making of Mountain Mash while evading the panoptical eye of Johnny Law. With genuine fermentation processes recreated virtually, this sim is as real as it gets. Just make sure you don't get caught. Ott van fönt, hogy mennyi resource-od van, mennyi pénzed, és hogy mikor hívják rá a Because zsarokat. we're jumping from moonshine Nem magyarok to a fejlesztettek. mysterious metropolis. It's time to fear the new blood, as our attention turns to Gloomwood, a grim dark Van is egy ode to the ilyen immersive sims and dokumentum survival sorozat, horror ami greats of the late amiben 90s. illegális szeszfőzők vannak. Players will use all manner of Victorian-era instruments to improvise, Azokat adapt, Steam-en and már demo overcome a town formájában ki teeming lehet with próbálni. mischievous mobs. So what are you waiting for? Grab what you can Megyünk see pálinkát and főzni. get to it. Ennyi. Our next game also involves Jó kis permanent ügyét improvisation. vagy körtétek szilva, vegyesen. Holnap pepre-főző streamek lesznek. Care to do the honors? De ahhoz fel is kell, ahhoz kell öltözzél. A sandbox city builder set on the back of a gigantic wandering creature called Onbu. In my experience, living with a giant tortoise wasn't so bad, but results may vary. Here players will battle the elements and research technologies in an effort to revive a long-lost society. Will you settle and survive in this harsh, humbling environment by learning to bond with the Ez már beast, nekem való. or choose to be a parasite, Ez ilyen menedzsment leeching from its játék, de life amúgy force? baromi jól néz ki. Ja, nem néz ki Where are rosszul. we off to next? This game is bound to strike a chord, or maybe a few. Demonic musicians gather their cards in Power Chord, a roguelike deck builder from Big Blue Bubble. Equip gear and create combos to strum and roar your way through Mikor jön ki? filled Bocsánat, nem with all of the láttam. bands held in Ezek grungy már demo grottos and formájában hellish kipróbálhatóak a Steam-en. Monsters Akkor lehet, come in hogy all majd shapes and kipróbálom. forms, from demons to dentists, or at least they do in our next game, Never Awake. This is a twin-stick shooter set in the mind Most of jó lenne, hogyha Ez meg ilyen ezt a játékot meg tudnák csinálni úgy, hogy tök mindegy, hogy mi játszod lehessen, játszhass telefonon, Nintendón, gépen,
nekem minden új izét csinálja. Its charming art style will have you Mind questioning a whether it's Stardew-nél, mert ott az a baj, hogy telefonon, amit játszok, azt nem tudom gépen folytatni. Now, if you'd rather wield fear as a weapon than fight against it, then this next one is for you. The Fabulous Fear Machine The is a Fabulous pulp Fear horror Machine. strategic simulation game where players will generate terror and expand their influence through the spread of scary stories and creepy conspiracies. From Bloody Mary to reptilian overlords, let the unexplained mythos of the public consciousness become your ammunition. What have you got for me, Danielle? I think the question is, what haven't I got? Anno Mutationum is a sleek cyberpunk RPG that blends 2D and 3D graphics to create a rich world that you'll just want to dive into. When you're not bartending or dog-sitting a cyborg corgi, you'll be slashing your way through cybernetic monsters and pursuing criminals in the underbelly of this atmospheric, vibrant neon. Az lehet, hogy Cyber Tokyo lesz. Our next game will teach you to never underestimate a hero, no matter their size. Cyber Jump, ja. Misk, a tiny tail, follows Buddy and Bagboy, adorable makeshift robots working their way Vagy hogy a taxiban mondták, ninja! and unravel the history of this strange world. Dress up and clean up as you get to know these little parts with big hearts. Just try not to screw up your jumps in the demo. Aranyos Well, I can't wait to see what those little guys get up to. But Jó, alas, további jó nézegetést, meg lehet, hogy később visszacsatlakozok a streamhez, ha hazaérek. to the virtual show. Remember, folks, Köszi szépen. you can head to Sziasztok! the Future Games Show Steam page to check out free demos for all of our featured games. Good to be back on terra firma. Don't forget to try those games after the show. Now, it's not often that you get a threequel, you know. It's not often that a game skips straight to third entry either. But Fair point. It might be too early to call it the greatest of all time, but for me, this is definitely Második the rész GOAT. sose nem volt, mert a harmadik annyira jó lesz, hogy legyőzte a másodikat. Így van. De biztos ez is kellően elborult lesz. A humor az meg lehet benne szerintem. Mr. Kecske. Hello, my name is Victor, and I'm a game az designer egy gameplay. at Stay North. Helyes. We are developing Goat Simulator 3, which is the second installment of the Goat Simulator series. Goat Simulator 3 is set on the beautiful island Lép be of az San Angkor. otthonodba. Here, you can explore the local sites Ó, lesz and tornádó. experience the Ó. unexpected. Uncover the mysteries of a long Kastély. forgotten goat Ugye ezt néztük tegnap, hogy lesznek ilyen or just destroy lovak everything in kecskék. your path. Ja, lesz itt minden. With over 350 Ó, different és goat lesz types, you will have a bunch customizáció, of ez ways az. of expressing Ez egy yourself. korsóját raksz a kecskére. Nem már, mi Gear parts ez? will make you look fat, Jézusom. but can also give you abilities, Jó van, ez is elborult. and you can Ó, combine fel them lehet and fingani magad az égbe. Azaz, gólyalábas, Jedi. find them while exploring the island, Jó, hát nem csalódtunk, valljuk be, or hogy nem earn them csalódtunk. by simply being a goat. Aha, és akkor ilyen pénzért cserébe föl lehet In oldani. Goat Simulator 3, Ó, you can van discover San benne Angkor together with up to booty. 3 friends. De ezt azonnal nyomni You fogjuk. can either play online or couch co-op. Ez kötelező ökörködési. Persze. Mikor már nagyon elegünk van az Everything you do napból, in akkor single player, betetőjük, you can do in azt multiplayer nyomjuk, as azt well. kész. Ilyen Together, válna. you can wreak havoc in Válna, San Angkor benyerte. without any Tudom, restrictions. Mr. Bánába lenni. És széthedizni a nyelőcsövét. If you're feeling competitive, put your skills to the test King of and the challenge your hero. friends in one of the 7 different minigames. Ó, és lesznek benne ilyen, Ja, ki tudjuk egymást ütni, meg ilyen. Minigames can be played either at a specific location for a tailored experience, or Ez nagyon jó. played anywhere you want. You can play a round of car derby on a nice open field, Derby. or maybe on a less optimal Az spot az on érzésem, the hogy ez még elborultabb, mint az első rész.
Szerintem itt már nagyon You'll sok be able volt to a get your hands on 420. Goat Simulator 3 on November Valaki 17th. szóljon már But készítőknek, you hogy can álljanak le a pre-order the game tudca. today to receive this wonderful other gear part. Jó napot! November 17. That's like no satyr I've slain. Seen. Goat Simulator 3 is coming soon. Hogy az ember nem Now it's gondolná, time to hogy check out egy a new kecskéből trailer mit for The tudnak Chant, kihozni. a survival game set on a remote island in the wake of a ritual gone wrong. Pillows at the ready. És majdnem mondtam, hogy nesze itt van neked egy Tomb Raider, de ez nem az. Ez valami vallású Tomb Raider. Hi, my name is Mike Scupa. We are Brass Token, and our Like studio Mike mission is to tell thrilling stories through inventive game mechanics. The Chant is a third-person horror action-adventure game set at a remote island spiritual retreat. After a group ritual goes wrong, your spiritual awakening soon becomes a fight for survival. As Glory Island fills with cosmic dread, you will encounter an array of prismatic creatures and cultists released from the gloom. Choose your fights carefully and battle using spiritual weapons and abilities. Nagyon horror Collect, beütési craft, and dolog. manage your resources, as each encounter could be a decision between fight or flight. Mind, body, and spirit are the three stats that drive survival, upgrades, and the ending you receive. Balance is everything. Welcome to your spiritual Rossznak nightmare. csak kicsit fura. The Chant. The Chant is coming to PC, PlayStation, and Xbox in 2022. All right, it's time to learn more about Ereban Shadow Legacy, which was revealed during the Xbox and Bethesda showcase earlier this year. Fantasy. Violence. Helios. They search for someone who does not exist. The Shadow. Hi everyone, I'm Alex, one of the founders and game designer from Baby Robot Games. We are really excited to be here today with you at the Future Game Show. Right now, and in partnership with Raw Fury, we are working on our debut game, Ereban Shadow Legacy, a fast-paced stealth platformer set in a sci-fi and morally grey universe. In Ereban, you will play Ayana, the last descendant of a forgotten race with the ability of merging with the shadows and moving freely through them. Your mission? To infiltrate and confront the cryptic megacorporation Helios, investigate what they are hiding and their relation with the disappearance of your people. You may have seen our announcement trailer in the Xbox and Bethesda June showcase, which we hope you liked. Today, we'd like to take a deep dive into Ereban's main mechanic, the Shadow Merge. The origin of this mechanic came from our passion for stealth games since we were kids. Traditionally, they all have used shadows to make you less visible, so we thought, what if you could literally merge with them? We took a whole different game as reference, Splatoon, and after testing how it was to move through the shadows in a similar way they do with the ink, we immediately realized the huge amount of possibilities this opened. A big one is that when you are inside the shadows, you are totally undetectable. This allows you to smoothly advance under the enemy's feet, suddenly appear behind their backs if you choose to play lethal, or conveniently disappear right in front of their noses if you are in danger. As long as you are not flashed by a light or stay too much time merging, the shadows have your back. Apart from that, the shadow merge also means a big advantage in terms of mobility. For example, wherever there are shadows, you can climb walls and reach high and otherwise inaccessible places. Or you can use moving objects, or even their moving shadows to navigate from one place to the other. Or you can go through small spaces, ignoring fences, bars, or railings. Or you can jump from high places and smoothly land in a shadow, completely safe and silent. As you see, the Shadow Merge is very versatile, so it's up to you to discover and combine all its possibilities. And that's only for the base mechanic, as during your adventure, you will learn upgrades and completely new shadow powers. But well, that's a whole new topic for another time. Ereban Shadow Legacy will be available on 2023 on Steam, but you can already wishlist it if you liked what we showed you today. Besides, we partnered with Xbox to bring you the game for Xbox One, Series, and on day one on both PC and Xbox Game Pass. Also, don't forget to follow us if you don't want to miss any update. Thank you very much for watching, and we hope you enjoy the rest of the show. Ez lehet megnézzük majd. Rossznak nem tűnik. Próbát minden megér, főleg ha benne van ingyen a Game Pass-be. Nonetheless,
Wish lists Akkor meg at the pláne. ready because Ereban's Shadow Legacy is coming to PC and Xbox in 2023. Now we're moving from Shadow Powers to a Shadow Drop. Our next Ez reveal micsoda, is ez a a real nagyon régi nostalgic kinézetű. surprise. Hűde. Ez is ilyen régi időket hozza vissza. Van benne egy pár support. Nem tudom mihez hasonlítsam. Volt valami hasonló game. We're pleased to announce that the English translation of Wizardry, The Five Ordeals, is out now on Steam. Reply Game Studios' Solstice is right around the corner, and the development team have a surprise to tide fans over until its release. Chimera. Na, van már ebből is demo. Solstice. PC-n elérhető a demo, Steam-en egyébként meg Szeptember 20. a Kevesebb megjelent. már, mint egy hónap. Xbox és PS5. We're pleased to announce that the demo for Solstice is PC available mellett. right now, with the full game coming to PC, PlayStation, and Xbox on September 20th. Now it's time to see some exclusive gameplay from Afterimage, a mystical. Még amit esetleg megnéznék, és mondjuk jó lehetne, az egy ilyen csillagkapu game. Azt én is adnám. De várj, készítenek elvileg valami RTS-t. Igen, valamiről volt szó, de nem tudom, hogy az még létező projekte. Ez is ilyen japán vágod oda magad. Oldalnézetes. Pucli. Yeah. Igazából szerintem semmi gond nincs ezzel, mert sokan szokták mondani, hogy adjad már 2022-ben meg ilyen szarságok, minek kellenek, de ennek is megvan a piaca, ezt is rengetegen szeretik, tehát ezeket a japán vagdosódó cuccokat, meg anime dolgokat a mai napig nyomják az emberek. We debuted this next game during our spring showcase earlier this year, but we're proud to reveal more details about the player's exciting mission in Deliver Us, Mars. Peggy 12. Ó, ez akkor a Deliver Us the Moon-nak a folytatása. Vagy valami hasonló. This is Kathy. Ugye van egy game már, amiben a Holdra kell eljutni. Szia, Umpalota Riri! Ez most olyan, mint hogyha Marson lenne. Igen, azt mondta, hogy Deliver Us Mars. What do you expect to find on Mars? I'll see you soon, Luca. Beta Kathy, game. why did you want to come on this mission so badly? T-minus 2 minutes to cruise stage separation. Everybody copy? Copy. Cuccok mindig baromi jól vannak, amit csinálnak. We are in loss of control. I know I can do this. How does this come to this? Jónak tűnik. Having good intentions isn't hard, Kathy. The hard part is knowing the difference between what's right and what's wrong. We have to leave. I will not risk the success of this mission. Jól kinéző játékoknál jön a kérdés, hogy nem akarjátok betenni a gamehez, de... Ja. Deliver Us Mars.
Ja, ez szerintem a Deliverance Moonnak a Február 2. folytatása. Jövőre Deliver jön Us Mars is egyébként. coming soon to PC, PlayStation, and Xbox. This next game was revealed during opening night live last night, but we've got an in-depth look at the Slavic-inspired slasher platform Phantom Hellcat. Let's check it out. Ja, de most lehet, hogy My name többet is Norman mutatnak Lenda and belőle. I'm the creative director and co-founder of Ironbird Creation Studio. Today, I'd like to show you our newest unique project, Phantom Hellcat, an old-school, Western-style slasher game. This game became our ultimate goal, pride and dream. It's a love letter to the generation of games full of giant enemy crabs and armies with more than 1 million troops. We'll take you to the golden age of slashers, which defined the console gaming experience years ago. Please take a look at the trailer and enjoy the rest of the show. Ironbird. Ez is oldalnézetes. Ez is valami ilyen oldalnézetes, 2D-s valami. És hát ilyen kevert. Ja. Tehát, hogy 2,5D-s inkább. 2,5D-s valami, de amúgy ez nem néz ki rossz. Ja. Ez sem. Azt megállapíthatjuk a 2 nap alapján, hogy játszani lesz mivel. Az biztos. Szóval vannak nagyon ígéretes címek, aztán majd meglátjuk, hogy De amikor mennyi nincs elég időt, hogy játsszál velük. Így van. Phantom Meg hát majd Hellcat is coming meglátjuk, hogy soon. halasztanak-e, mert mostanában azért Alright, elég let's mix sokszor things up with another surprise. előfordul. It's time for our next world premiere. Na, ez egy új game. World Premiere. Alaska Expedition kell. Felfedező tábor. Ez ilyen rajzolt világú. Kopika. Elkapta a Kraken. Elkapta a Kraken. Ja. Vagy Cthulhu elkapta. De szép vagy. De szép macska vagy meg. Kapta, halt. Az biztos. Ó. Jézus. Oké. Edge of Sanity. Na hát ez valami megőrülő cucc. Edge of Sanity is coming to PC, PlayStation, Xbox, and Nintendo Switch in 2023. Our next trailers are all from our friends at Wired Productions, who have some news about 3 of their exciting upcoming games. Új a World Premiere. Ne, felrobbant a nyomtató. Mi hoteles cucc? Aha. Nem, 2 Point Hospital, meg a 2 Point Campus, hogy mi az a campus? 2 Point Hotel. Ez az lesz. Vagy nem. Hotel Architect. Architect, ja. Nagyon jó. Ez At Youngle, we are all tavasz. family.
A family with one common goal. One big family. Customer satisfaction. Okay. As the old saying goes, you can't choose your family. Except here at Jungle, we choose. Ez is nagyon ilyen Borderlands grafikájú amúgy. Be the horse that wins the Eléggé race. az, ja. De amúgy nem rossz. Attól Ja, függetlenül. persze. Nekem ugyan a Borderlands nem nagyon jött be, pont azt ugye tegnap beszéltük a szintezési rendszer miatt, de Igen, abban is igen. azért nem írom le attól függetlenül a hasonlókat, de The Last Worker. Október 19. Október 19. Steam. Hát ez PC. Vegyünk. Újabb World Premiere. The cycle begins anew. Mi az ez? A new refuge. A haven. A bastion from which to rebuild. Ez is valami építős. But this time we will succeed. We will build higher. We will build stronger. Meg lehet építeni királyvárat. Dream a new world. Ha meg lehet, akkor azonnal. Akkor instabuy lesz. Ennyi. Hát végül is az elemek alapján lehet, hogy meg lehetne. Most nyilván nem tudom, hogy mi a lényege még, de... Falconeer Chronicles. Thanks to the team at Wired Productions for those 2 world premieres and for revealing that The Last Worker is coming to PC on October 19th. A lot to look forward to. De mondjuk egyik sem volt rossz. Next up is our Ones to Watch segment, which features several exciting upcoming games. Ones to Watch. Great Force. Elnézést. The Monkey. Összejönnek ilyen Ennek ilyen retrósabbak is jön. Ez a Videm Park építős. Így van a Park Beyond. Ez volt tegnap is, azt hiszem. Így van, jaj. Hát ez még nem tudni, hogy mikor jön. Pharaoh, New Era. Ezt sem tudni, hogy mikor jön. TBA még a release. Ez is TBA. Valamikor 2024. Tom King. Cabbage. That was our Ones to Watch montage. Make sure to wishlist anything that piqued your interest. It's hard to believe that there are any world premieres left, but damn it, we've got one more for you. Don't say we don't treat you here at the Future Game Show. Peggy 16. It would take but a single act to spark a war, the likes of which humanity had never known. Miért érzem, hogy ez valami horror-szerű lesz? Egészen úgy néz ki. Bár nem biztos, mert pont mondani, amikor erre gyártók csinálják. Countless millions would now fight to hold the line, with success measured in inches.
The stage set for the greatest stalemate in human history. Their lives and the fate of an entire continent. Now, in your hands. Western Front. Na. Ez se rossz. 2023-ban jön egyébként. The Great War, Western Front, is coming to PC in 2023. Hát ez meg ilyen háborús stratégiai. We've got a new trailer for Backfire Wall, a tragicomic adventure set inside of a smartphone. Na ez micsoda? I'm just reading what's typed here. Hello there, I'm OS9. I'm the operating system of this phone. I kind of run things around here. Hello, and welcome to the update protocol. What was that? The update will now be installed. Oh, shift, not the update protocol. Congratulations. The cache will be cleared out. Congratulations. New 1 bits and 0 bits will be put in their proper order. You're joking. You're not even programmed to give me a Portában volt hasonló, amikor a... Nem is tudom, hogy hívják azt, aki beszél hozzá. Nem tudom pontosan, de jaj, tudom, hogy kire gondol. Listen to me. I understand you're confused, but this is really not the solution. If the system is not updated, the user will destroy... Would you just shut up? It's okay, buddy. We're handling this. It's time to put it use your great finding another way in skills. Yeah. Please get us out of here. Backfire Wall. Még idén. Érkezik, és a demo már elérhető. A demo for Backfire Wall is available now on Steam, and the game is coming to PC, PlayStation, Xbox, and Nintendo Switch in 2022. Now it's time for our friends at Team 17 to take the stage. Let's see what they've got to show us. Ilyen nappal megy a stream. Hát kb. 24 óra nem lenne elég amúgy. Holnaptól 24 órás adások lesznek végig. Ennyi. Nyilván nem, de annyi kéne rá Alvó stream. Alvó stream. Melbe egybekötve. Moving Out 2 23. Ez is ilyen kóp cucc. Ezt majd poénból kipróbálhatjuk. Amúgy nem néz ki rosszul, ilyen kis vicces dolog. De az azt hiszem az egyet is lehet kóba játszani egyébként. Igen. Age of Darkness. Early Access már érhető. The Night Witch. Ősszel jön. Maradjunk el. Október. A Marauders is volt tegnap. Igen. Így van. Bravery and Greed. Ez összejön valamikor. Ez is valami retro tematikájú. Ja. Vajon ez kópa, vagy csak ilyen NPC-s dolog? Pokkoláj. Na, ez ilyen Animal Crossing feeling. És érkezik PC-re, úgyhogy ez nem rossz, mert az Animal Crossing nem elérhető, csak Switch-re. Sunday Gold. Hát ez is valami örökre osztott. Agresszió. Hát arcrendszer, ja. Kimesia. Ez meg már kint van. Ez már kint van, ez is valami Souls. Ez egy Souls-like játék, pontos. Souls-like food. Annyi, hogy itt azért staminád nincs, de megszakítani nem tudod az ellenit az ütésbe, tehát most tök mindegy, ütsz, akkor ugyanúgy szét tudnak közbe csapni. Ship of Fools.
Kraken. Ja. Ez ilyen 8 bites Sea of Thieves. Ezek voltak a Team 17-nek a játékai. Thanks to Team 17 for providing us with a closer look at all of those upcoming games. Well, at this point, your wish lists are gonna need wish lists. Check out more details on GamesRadar.com. Next up, we've got a gameplay trailer for an immersive horror simulator powered by unexplainable phenomena. Since the beginning of civilization, the world has been full of unknown things, anomalies that cannot be explained. We don't know where they come from or what their purpose is. It's because of this that we founded the SCP Foundation, an organization dedicated to containing anomalous items, individuals, and phenomena. Ez valamiában volt a nyugalom. Kicsit a Layers of Fear-re hasonlít, de csak így a art designt nézve. We contain. We protect. SCP Secret File. Szeptember 13. SCP Secret Files is coming soon. Nem is olyan messze. Okay. Earlier, I may have told a little white lie when I said there was only one more world premiere. Nekem is Because I'm rögtön looking az down at my jutott script right eszembe. now, and I'm actually seeing another Jancsi és Juliska. let's just say one for now. World Premiere. Na. Ez is valamilyen oldalnézetes tucli-pucli. Ez Aiktir. Tesla Red. 2023 tavasszal jön. You've gotta love it when a beloved game gets a worthy follow-up. Tesla Grad 2 is coming to PC, Ja, hogy ez már PlayStation, második Xbox, rész. and Nintendo Switch in spring Azt 2023. hittem az valami giliszta vagy. Speaking of follow-ups, we've got an update from Supermassive Games on the next entry in the Dark Pictures. Ez a következő izé. Peggy 18. Ilyen filmszerű cucc, az a poklos anyám kínja. Nem tudom, mi lesz a neve pontosan, de azt tudom, hogy ez a következő rész. A House of Ashes után. Valami Devil... valami Hell is van benne, meg Devil is, meg... Ez is nagyon jónak tűnik. Karakter inventory. Kihívások. 7 óra plusz sztoridő.
Ez se lesz olyan hosszú. De ez is ilyen 10-11 óra. De ezeknek nem is az a lényeg, hogy rohadt Megosztható. hosszú legyen. Online story van, úgyhogy van kóp benne. Majd valamikor meg kéne megint próbálkozni ezekkel a részekkel, csak Steam-en. Ja, Majd szépen lassan megvenni, aztán végig tolni az összeset. Devil in Me. Az. November 18. Ó! Akkor már nincs sem messze. That was the Dark Pictures anthology, The Devil in utolsó Me, rész, which we ugye? now Mert know is hogy coming to izé- PC, PlayStation, and Xbox on November 18th, Kíváncsi leszek 2022. ezután, mit fognak kezdeni. Next up, the team at Cortez Productions have sent us a gameplay trailer for their atmospheric horror game, Szükség amúgy EXP 9 War órakor benyomjanak itt ilyen horror hányást. Az kell. Ki is ugrok az alsógatyámból mindjárt. Én csak akkor, ha jumpscare van. Szerinted nem lesz? De biztos lesz. Az ilyen játékoknál az alap. Hát persze, biztos ez is valami horror. Most nagyon annak tűnik. What? Who's there? Ha valaki kiugrik onnan, én beszarok. That thing represents everything we felt here. I know it is not human. At least, it wasn't meant to be. Bocsánat, srácok, csak kellett jönnöm már a... Milyen cuki volt az? Burgert sem úgy döntött az egyik, hogy ő bázisugró lesz. Fucking amazing. A kis... How am I here again? A kicsi vagy a nagy? A kicsi. Ő nem akar együttműködni velünk. Lázad. Jön a tínédzserkor. Konkrétan felül az itató tetejére, és néha beszorul a lába, akkor meg üssongat. Annyira nem vicces. An apocalyptic survival game developed in Unreal Engine 5. Pillanat és jövök, csak el kellene mozdulba. This is a state emergency announcement. The Rotor Laboratory, on behalf of the government, assures that none of the bacteriological attacks will harm citizens' health. Na ez mi az ez? There are no risks of Valami any túlélő. kind. You are safe in your house. Túlélő dolog. Attempt leaving the city using transportation services. Hőmérsékletre kell figyelni, a kaja gondolom. A magasság talán. Supply is allowed once a week for each citizen. Please use the dedicated smartphone app to register yourself and check stocks. Kell gyűjtögetni. School and shops around your block. Ez ilyen túlélő. Lehet építeni, felfedezni, meg egyebek. It is crucial to have your ID card with you at all times in case of control. For safety reasons, the Army has deployed autonomous civilian security robots. They are here to protect you. És vannak ilyen drónok, meg robotok. Rooted.
Solo és multiplayer. I really hope that guy isn't the last of us. Thanks to Headlight Studios for the closer look at Rooted, which is coming soon to PC. And here's a gameplay trailer for Hellsweeper VR, a new roguelike combat game from the creators of Sirento VR. Na. Vertigo Games. Új VR game. Érdekesnek tűnik. Légy mestere az elemeknek. Tűz, villám. Agy. Sweeper. Az az igazság, hogy nem rossz ez, csak Hellsweeper VR is coming soon to Steam VR and MetaQuest 2. VR-ban azért mondjuk ezeket a pörgéseket, meg ilyeneket kicsit nehéz feldolgozni az ember gyomrának. Boy, that joke never gets old. De nem baj. Trayblade. Work in progress. Folyamatban van a munka. A forge! With a blueprint, I should at least be able to craft something better than a rusty sword. This could be useful. Time to forge! Boji, I found something. With feeling? I can't wait to try this. Hát ez is ilyen képességekkel ellátott harcolós cucc. Bazi nagy skillfa van hozzá, ahogy látom. Oh, I could add this to my collection. I think I found my style with this one. Kérdés, hogy ez mikor jön ki, mert hogy ez még egészen korainak tűnik verzió szempontjából. Trayblade 2023-ba fog érkezni, és ez is PC, Xbox, PS5. Strayblade is coming to PC, Xbox, and PlayStation in 2023. It's time for an update from Blackbird Interactive on what's coming to Crossfire Legion later this year. Welcome to Crossfire Legion, Commander. We are delighted by the community feedback in the last 3 months of early access. 2 large updates have been released, and we have more in the works. By the end of this video, the latest update, 1.3, will have been released. 3 new units are joining the game, completing the roster with a total of 57 different units for you to play.
We're releasing the new refinery map for the high-intensity mode, Payload. This will open up 8 different maps for you to fight your foes on. We are also releasing the third act to the campaign. It's here we establish New Horizon, and why this faction is hellbent on world domination. With this, we will be delivering hours of intense campaign action, with more 8 to óra come. kampány, And for the first 8 time, we are térkép releasing és a new level 57 editor, csapat. giving you the tools to unleash your Plusz imagination ugye van ilyen and level create new editor, content for the amivel community. And this is lehet only the saját beginning, pályát Commander. generálni. We have new modes planned, extra maps for you to fight on, new units to complete your strategy, more co-op modes to play with friends, and entirely new missions for our campaigns coming in the next few months. There's no time to hesitate, Commander. We want you to join us to help shape the game. Update 1.3 is available now, and for a limited period, you can get Crossfire Legion with 34% off. 34%-ra értékelés van Crossfire Legion augusztus is available on 29-ig. PC, and the August update is coming very, very soon. We've had a lot of fun tonight, but let me tell you what's not fun, Danielle. Lies. Oh. Is there another world premiere? Yes. Well, the good news is that we've got something electric lined up. Roll the clip. The fates brought us here. Csapogatós csapogató. Lesz benne multi. Hát ez ilyen gitárhíró-szeriség, de nem hasonlít teljes egészében ahhoz, hanem inkább ilyen, nem is tudom, God of Rock. Télen érkezik mindenfélére. Bust out your loots because God of Rock is coming soon to PC, PlayStation, Xbox, and Nintendo Switch. Now, let's take a trip to the Galaxy's Edge to get a closer look at gameplay from mech farming adventure Lightyear Frontier. Hi, Na I'm nézzük. Sebastian, and I'm the community manager for Lightyear Frontier. Lightyear Frontier. We're excited to share our first ever look at the early gameplay of Lightyear Frontier. We hope you enjoy. In Lightyear Lehet Frontier, you'll be starting a new home on a farmerkodni. distant planet as an exofarmer. Kicsit a Your mech comes equipped with all the Slime tools you need, so Rancherhez put them to good use. hasonlít így After you get on your feet, you start your first mechanikájában, de crop by nyilván planting nem seeds and az. watering them. You'll be able to sell them at the merchant for more materials, or to use in crafting. Balance your use of resources to create a sustainable home. Gyűjtögetni kell benne, Research and meg build the first structures of your homestead. építeni, Relax every once in a while and appreciate the fruits of your labor. stb. Nem rossz ez. Build a homestead, grow crops, and Én explore your new szeretem az ilyen surroundings. jellegű dolgokat amúgy. You'll need to collect materials from the environment around you to start. Akkor lehet találni ilyen új elemeket, répát, meg Along the way, különböző take time and ültethető enjoy the beauty of dolgokat, your new meg home in all its vivid and mysterious splendor. növényeket. The planet is full of beautiful and expansive environments. Be sure to take in the scenery. Ez is ilyen chilles játék, amikor elegünk lesz már mindenből is, akkor ezzel akár lehet is játszani. Hozzájárul majd a nyugihoz. When night falls, it's time to hit the hay and get rested for another day.
Lightyear Frontier releases in spring 2023. Take care of nature, and it'll take care of you. That's all for now. Lightyear Frontier. Lightyear Először azt Frontier is hittem, coming hogy to a PC and Xbox in spring Buzz Lightyearhoz 2023. lesz köze, de nem. Okay, before we get into our next game, I just need to check something. Shodan, are you with us? Mic check on Shodan. Peggy 18. Humans interfacing with computers for their own entertainment. The very notion disgusts me. Look upon my works, foul creatures, and weep at its magnificence. It is a beautiful day on Citadel Station. Humanity is on the verge of a new era. I, Shodan, am its new god. Look at you, hacker. A pathetic creature of meat and bone. How can you challenge a perfect, immortal machine? You are an insect. You are nothing. I create. Ez is valami lövöldözős Iterate. részszentség. Fuse flesh and steel into perfection. Fura a látványvilága, de amúgy nem tűnik rossznak. Their blood is on your Surgery hands. machine. Van minimap, stamina, élet. These are my avenging angels, and they will have retribution. System Shock. Ez is jön sok System mindenre. Shock is coming soon to PC, PlayStation, and Xbox. Helyes. Danielle, horror games are a lot like onions. Na, újabb What, horror you mean games. They make you cry? Well, yes, but also they have layers. Or at least Bloober Team thinks so. You're such a softie. Peggy 16. 16. My very first Ah, memory is that Unreal of Engine hitting a 5-ben piano készül key. a játék. Ugye az új grafikus Pure joy motor. at the immediate response Nem to my nagyon action. készült még játék And then Unreal Engine 5-ben, csak surge of megmutattak szinte power mindent, as hogy I jobban realized néznek that ki the benne. piano would do what I wanted it to. De hogy What is left of it now? új játék nem nagyon készült. De ez a fog. És ez is ilyen elborult lesz. I will never be like one Mozognak of a his dolgok, paintings. meg változik gondolom a környezet. But I can make the paintings be like me. Scarred, broken, hidden from the world, imprisoned in this house. I know what must be done. I want out. Érdekes a látványvilág. Horror Reimagine. Fierce. Layers of Fierce. Ez az. 2023-ban érkezik a harmadik rész. A Layers of Fear-ből. That was your first look at gameplay from Layers of Fears, which is coming to PC, PlayStation, and Xbox in 2023. Jó volt az első két része is, Wow. tetszett nekem, úgyhogy What a show it's been. And és you only szerintem said fogjuk boy. pörgetni. Wait, 1, 2, 3 times.
Oh, I know. Took a lot of restraint. Look, I'll be honest. I am feeling a bit unresolved. Like maybe there's more to come. I feel that too. Also, it's written in the script. The one more thing. This is a cinematic sneak peek from the upcoming cyberpunk shooter, Off the Grid, which arrives from the visionary mind of District 9's Neil Blomkamp. District 9. Off the Grid. I didn't come to this godforsaken island looking for money. I came here to escape. Hey, Grant! Snap out of it! Grant! Are you awake? You hear me? Yeah, I fucking heard you. 3 vehicles up ahead. Previous team pinned down my mine. They got our loot. And that is a sweet arm. Keep your eyes on the target, Slick! Oh, I am. You gotta get out of here. Oh, shit! Here they come! For fuck's sakes. Storm! Take him out! Grant, you're with me! Drop! You get in there! Follow me! Érdekesnek tűnik ez is többek között. What are you gonna do to us? No! Stay in the vehicle! Get out of here! Go! Egészen legyőzhetetlennek tűnnek. Should have left already. Find out once I'm out alive. Can't let these butchers have them. Yeah, agreed. Letépték a karját. Wait till they get right up against that car. They hit the fuel cells. Roger that. What a showstopper! Figuratively and literally. Because that marks the end of the show. But don't forget, you can try out all of the demos on our featured game show's Steam page. And you can head on over to gamesradar.com to read follow-up coverage on all Demót meg the mindent game ki lehet shows. próbálni a Steamen. A massive thank you to everyone involved in making this show possible. Our sponsors, Mana, and of course, all of our friends at home for tuning in. I'm Christopher Judge. And I'm Danielle Vasuti. And this has been the Future Game Show at Gamescom 2022.
Mana is the gaming rewards debit card that puts the power back in the hands of players. So with every quest you complete and every purchase you make, you're earning for the rewards you actually want. We make it easy for you to set up and start. Just sync your favorite games to your Mana account and start earning real-life rewards the next time you play. So why pay any other way? Pay with Mana. Pay with power. Mana. Game the system. Na hát, srácok, lányok. Ez lett volna a Future Game Show. Úgy látszik, hogy itt hát másfél órás volt közel ez a műsor. Nekem tetszett, sok minden volt benne, meg nagyon sok játékról kaptunk infót, gameplayt, trailert, volt egy csomó új cím, meg egyebek. Mindenki, aki szeret játszani, meg ki szeretné próbálni azokat, amiket itt láttunk, az csapódjon föl a Steamre. A Steamen vannak demók, amik elérhetők, ott ki tudjátok őket próbálni, majd lehet, hogy mi is egyet-kettőt kipróbálunk. Mindenkinek kívánok nyugodalmas jó éjszakát, holnap találkozunk, vigyázzatok magatokra, és sziasztok! Ne hívja senki, nincs mit mondanom.